Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Fóti Muharai Elemér színpad, azaz a MUSZI színjátszósainak online első online bejelentkezésén, ami innentől kezdve minden hétfőn 5 órától látható lesz a Vörösmarty Művelődési Ház elérhető YouTube csatornáján, saját YouTube csatornáján. Hát nagyon más helyzet ez, mint amikor személyesen találkozunk, és együtt tudunk játszani egy teremben, vagy akár egy külső helyszínen, különböző olyan játékokat, amiket szeretünk, és tudunk foglalkozni a gyerekirodalommal, tudunk készülni a darabjainkra. Tehát ezek most elmaradnak. Egy egészen másféle, amit még nagyjából nem is lehet átlátni, új rendszer kezdődik ebben, és reméljük, hogy nagyon hamar véget ér ez az új, vagy hát valami újat hoz, de hogy ugyanúgy személyes találkozásokkal tudunk újra találkozni, és együtt játszani. Nagyon szeretnénk igazodni az igényekhez, tehát nyilván ez egy olyan felület lesz, ahol nem csak az a 10 tagunk lesz jelen, akikkel minden héten amúgy találkoztunk, hanem azok is meg tudják nézni ezeket a videókat, akik eddig nem csatlakoztak be, nem ismerték ezt a fajta drámás munkát, színjátszós munkát, és igyekszünk azoknak is az igényeihez alkalmazkodni, akik újonnan kerülnek kapcsolatba velünk. Tehát nagyon szeretnénk, hogyha jeleznétek mindazokat a dolgokat, amiről hallani, beszélgetni lenne igényetek. Anya! Nem hagy békén! Dolgozom, gyerekek! Nem hagy békén! Nem vagyok! Hát, ez cuki. Igen, tehát furcsa lesz az online otthoni munka. Ez így van. Játszatok szépen, jó? Milyen jó, hogyha az embernek... Milyen jó, hogyha az embernek van egy testvére otthon, akivel megosztatja ezeket a bentmaradós napokat, és el tudják foglalni anya. Egymást. Játszotok? Játszunk, nem játszunk, de nem jó. Nem tudom bekapcsolni. Itt nincs semmi tévé. Anya! Anya! Még zsinórok sincsenek kábel, nem tudom rácsapni. Mi van itt? Mi van itt? Megyünk már haza. Na jó, hát az van, hogy még most csak az a hét van, ami elmúlt, mire ezt az adást láthatjátok. Tehát még ki lehetett jönni, és majdnem a kertünk végében van egy ilyen tök jó hely, tehát mi itt a Keszi-hegy alatt lakunk, és senkivel nem találkoztunk útközben, tehát ezt meg tudtuk kockáztatni. Keszi-hegynek hívják, igen. De a következő bejelentkezésünk sajnos már lehet, hogy az otthonunkból fog történni, ami lehet, hogy még újabb helyzeteket fog hozni. Nem tudom. Szóval furcsa lesz. De készültünk most olyannal, hogy megmutassunk egy most csak ennyi fér bele, egy olyan játékot, amit párosan lehet játszani. Ennek az a lényege, ez egy mozgásos játék, nem egy olyan óriási nagy mozgásteret igénylő, tehát bárhol egy szobában lehet játszani. Ketten egymással szemben állnak, ugye meg is látjuk, hogy hogyan. De most ti nem álltok, hanem ültök, úgyhogy álljatok föl. Nem lehet ülni? Nem, álljatok föl, kérlek. Köszi. Nyugodom a lábom. Szóval, egymással szemben állnak, és mindig van egy taps a test előtt, tehát körülbelül a mellkas előtt, és aztán páros kézzel, tehát mind a két kézzel egy ugyanabban az irányban elindul egy mozgás. Tehát így, mintha nem előre, hanem fel, le, jobbra vagy balra. Igen, ez látható, érthető? Érthető? Anya, szerintem, hogy ennyire kell magyarázni. Na tehát, egy taps, aztán mind a két kezed ugyanabba az irányba indul el. És hogyha ugyanarra csináljuk, igen, akkor tapsolunk egyet. Igen, és hogyha, és ez teljesen spontán, ne figyeljétek a másikat, találjátok ki, hogy merre, de teljesen jó, gyorsan, taps, erre, taps, arra, taps, amarra. Tehát nézzétek meg, hogy hogyan föl is állok én is, hogy jobban látszódjatok. Hát? Mehet, nézzük. És ha ne adj Isten, pont ugyanabba az irányba volt, akkor egy összecsapás középen. Na lássuk, nézzük meg újra. Igen, ügyes egyetek, hajrá! Egyszerre csináltuk. Figyeljetek, hogyha egyszerre csináljátok, akkor így egy ilyen nagy pacsi van ez a következő mozdulat. Azaz.
Azaz. Szerintem nagyon jó. Hát most ezzel készültünk, tehát ez az a játék, amit szerettem volna megmutatni nektek. Egyébként, hogy még egy kicsit többet eláruljak a mi közös munkánkból, ugye úgy szoktuk kezdeni az órákat, hogy ahogy megérkezik mindenki, akkor elkezdünk arról beszélgetni, van egy ilyen hogy vagy kör, hogy kivel mi történt az elmúlt héten, amikor nem találkoztunk, nem láttuk egymást. Van-e valami jelentős, akár örömteli, akár kevésbé, tehát valami kellemetlen, amit tök jó lenne megosztani a többiekkel, és meghallgatni a véleményüket róla. Van-e valami olyan vágy, olyan ötlet, amit szeretnétek megosztani a többiekkel, tehát így, tulajdonképpen, hogy tényleg ez a hogy vagy, az abszolút azt jelenti, hogy mi az, ami most foglalkoztat, mit vettél észre, mi történt, és miben szeretnél segítséget. És nagyon jól reagál rá mindenki, tehát, hogy nem csak, nyilván nem az a cél, hogy én, mint csoportvezető elmondjam a tutit mindennel kapcsolatban, hanem akkor a többiek mesélnek, hozzátesznek, hogy velük is történt hasonló, van-e valami, amiben, ami ötletük van, ja igen, ez engem is foglalkoztat, tehát ez egy nagyon jó dolog. És nem csak azért, mert a többiek visszajeleznek, az is egy nagyon fontos dolog, hanem az is, hogy önmagadnak meg tudod fogalmazni, hogy éppen mi foglalkoztat, és hogyan vagy ebben a világban. Ugye amúgy is a drámajáték, és bármilyen szerepbelépés, tehát a színpadi tevékenység is nagyon sokat segít abban, hogy az ember az önismeretével tisztába kerüljön, tehát hogy egyre inkább, egyre jobban benne legyen ebben az önismereti munkában. Mert ugye az önismeret az az, hogy a saját személyiségünket mennyire ismerjük, a határainkat, a lehetőségeinket, ezekkel mennyire vagyunk tisztában, és borzasztóan sokat számít az, hogyha erről tudunk gondolkodni, visszajelzést kapni, mert hogy ez egy fejleszthető dolog, tehát az önismeret az egy fejlődőképes képesség, és nagyon-nagyon-nagyon fontos. Azért is, mert hogyha bármibe belefogunk, akkor jobban látjuk a magunk határait, és sikeresebbnek fogjuk magunkat érezni, és másrésztről megmerjük kockáztatni, hogy belefogjunk bármibe, amit reálisnak látunk az önismeretünk alapján. Szóval ez az, amit még fontosnak tartok, hogy ez a helyzet, ami, hát ugye a legutóbbi találkozásunkkor már nagyjából lehetett sejteni, hogy nem fogunk tudni együtt lenni, csak online, és nagyon-nagyon sok időt fogtok otthon tölteni, a családotok társaságában, és hát jó részt lehetőség se lesz kimozdulni. Egészen másféle rendszerben fogunk tanulni. Ugye most ezt már nagyjából látjátok, hogy mi történik, de még szerintem teljesen kaotikus, csak hogy mikre van igényük a pedagógusoknak, tehát az majd kiderül, hogy mennyire tudunk, mennyi olyan csatornát használnak, hogyan tudják ezt egységesíteni, hogy nagyjából kényelmes legyen mindenkinek. Na, de amire ki akarok lyukadni az az, hogy feltettünk egy kérdést egymásnak a legutóbbi találkozásunkkor, amikor már láttuk, hogy nem fogunk nagyon tudni kimozdulni, hogy mi az, amit tervezünk, tehát mi az, amit terveztek, mit szeretnétek csinálni abban az időben, amikor otthon kell lenni. És nagyon sokféle válasz érkezett, tehát akkor emlékszem, hogy mindenféle volt. Tehát autójavítás, kertrendbe rakás, nem is tudom még mik voltak, olvasás, játék. Ti tényleg ti mit is mondtatok? Anyának segíteni. Segítünk anyának. Igen, a rendbe rakjuk az egész házat. Igen. Igen. Hát meglátjuk. De azért a kontroller kézben. Igen, siessünk haza, hogy tudjunk segíteni. Igen, tehát, hogy ez nagyon fontos, hogy gondoljátok át, hogy mi az, ami ebből meg tudott eddig valósulni. Tehát, hogy hogyan van ez? És hogy tényleg figyeljétek meg önmagatokat. Megvalósult. Figyeljétek meg önmagatokat, hogy mi az, amire tényleg vágytok, és mi az, ami zavar ebben a helyzetben. Tehát mi az, amit úgy éreztek, hogy nagyon korlátoz, kellemetlen, mire lenne igényetek, amit nem tudtok megvalósítani, és ezeken gondolkodjatok el, hogy miért. Tehát, hogy mik azok az okok, amik miatt ez zavaró. Hát lehet, hogy ez egyszerű lesz, hogy bent kell maradni, de hát most egyelőre nagyon nincs más.
És szeretném, hogyha mindezeket a gondolatokat, ha megtehetitek, megosztanátok velünk, valamint azt is esetleg összegyűjtenétek, hogy mi az, amit szeretnétek tőlünk hallani. Mikre szeretnétek válaszokat, milyen jellegű videókat vártok. Nagyon sok játékötletet tudunk még így mondani, akár egyénileg is, tehát vagy amit online csoportba tudunk játszani, bár mondjuk a Messenger az csak 8 személyt bír el egyszerre, úgyhogy valami mást kell kitalálni, és nekem ehhez nagyon ügyesedni kell, mert nem voltam a technika ördöge sosem, de igyekezni fogunk, és hát most elbúcsúzunk. Mutatok egy e-mail címet, amire mindazoktól várjuk az e-maileket, akik most kapcsolódnak hozzánk, és nem tudnak minket más formában elérni. Ugye itt van valahol. Írtam egy ilyen papírkát, és remélem, hogy jól látható. Egy pillanat. Ezt így ide teszem magam elé, és látszik szerintem, hogy muharaiszínpad@gmail.com. Tehát ezen elérhetőek vagyunk. És igyekszünk minél előbb válaszolni, valamint a videókat úgy összeállítani, hogy mindenki számára tartalmas szórakozást jelentsen, és jó kis ötleteket. Hát akkor most búcsúzunk, és sziasztok! Hey! Sziasztok!